barátaim! Köszönöm megtisztelő meghívásukat, és mert őszintén átérzem vállalkozásuk, a kulturális és politikai rendezvény jelentőségét, örömmel teszek annak eleget. Nem hiszem, hogy így bevezetőben sok olyasit, mint mondhatnék, amivel mi jelenlévők ne volnánk valamennyien tisztában. A probléma világos. A rendszerváltás hajnalán, amely hazánk egészének előbb-utóbb a szabadság lehetőségét ígéri, az ország legjelentősebb kisebbsége tragikusan válságos helyzetbe került. A rendszerváltást előidéző és részben lehetővé tévő gazdasági válság kárvallottjává vált, halmozottan hátrányos gazdasági és szociális helyzete szinte megoldhatatlan feladat elé állította, létében fenyegeti, és ez a helyzet az ország egésze, többség és kisebbség számára gyilkos társadalmi mérgezőanyagot jelent, szinte elviselhetetlen társadalmi terhet anyagilag, lelkileg egyaránt. Engedjék meg, hogy ne vitassam, az úgynevezett cigánykérdés nemzetiségi vagy szociális kisebbség kérdése. Nyugodtan merem állítani, hogy a kérdés messze túlnőtt azon, hogy akár az egyik, akár a másik címkével jellemezhetnénk, vagy azzá egyszerűsíthetnénk le. A kérdés már régen az ország összlakosságának közös gondja, a szegénység bizonyos ponton túl mindenkit fertőz, az ország legszegényebb rétegeinek kenyérharca, és az ennek következtében nyomorúságból, másságból szült kölcsönös gyűlölség az egész országot fertőz és fenyegeti. Társadalmi széthullással, kriminalitással, pótolhatatlan szellemi, erkölcsi és anyagi értékek pusztulásával. A kérdés gyökere messzire nyúlik. Nem hiszem, hogy ez az alkalom megengedné, hogy gyökerei a cigánytársadalom szándékos bomlasztásáig, az egymást követő történelmi korok erőszakkultuszának, előítéletrendszerének hatásait próbálják leásni. Mindezek eredőjeként ma olyan problémagubanccal vagyunk kénytelenek szembenézni, amelyben szinte elválaszthatatlanul fonódik össze a nyers anyagi nyomorúság, a reménytelen, mert szaktudás hiányán vagy a szaktudás elavultán értékesíthetetlenségén alakuló tömeges munkanélküliség, a megbélyegzettség tudata és ugyanakkor az identitás hiány, az önvédelem szervezeti és műveltségből fakadó eszközeinek hiánya, a mindezekből törvényszerűen következő önsorsrontó életmód, az ebből fakadó alultápláltság, iszákosság, magasabb csecsemőhalandóság, alacsonyabb valószínű és átlag életkor, a súlyos morális és társadalmi veszélyeztetettség, és mindezek együttes hatásaként a mind szorosabbá váló gyűrűemből szinte lehetetlennek látszik kitörni a másság, a kisebbség és többség kölcsönös veszélyeztetettség tudatából és védekező ösztönéből épülő gyűlöletfal. Nem merek arra vállalkozni, hogy megnevezem a megoldás kulcsát. A kérdés túlságosan bonyolult ahhoz, hogy egyetlen kulcs nyitná, de azt hiszem, hogy az egész kérdésgubanc fölfejtéséhez két felől kéne hozzáfognunk. Kisebbségnek és többségnek egyaránt, egyfelől szociális, másfelől tudati oldalról. Talán a szociális oldal az egyszerűbb, és ez az egyelőre még egyre mélyülő gazdasági válság enyhültével veszik is valamennyit a súlyából. Munkanélküli segély, szakmai átképzés, munkaalkalmak teremtése mind része a személytelen állami szociálpolitikának. Jó lehet a többségi társadalmi ellenállás következtében még ezeknek az előjogoknak, a pozitív szociális diszkriminációnak a kivívása és szervezettséget fokozott kétoldali szolidaritást igényel. Azt hiszem nehezebb, de még a szociális előfeltételek megteremtésénél is fontosabb a kibontakozás, szintén kétoldali, tudati előfeltételeinek megteremtése. A cigány kisebbség érdekvédelmi szervezeteinek, kulturális szervezeteinek fölépítése, tulajdoni érték tudatának kimunkálása, a művelődés fontosságának a léleknyomorító szegénység ellenére és ellenében történő felismerése, a cigányság kulturális értékeinek, páratlan zenei és képzőművészeti képességének öntevékeny ápolása, önmaga értelmiségének létrehozatala, aminek természetesen kétoldalú visszahatása mutatkoznék, egyfelől a cigány identitástudat és önértékelés növekedésében, másrészt kulturális esemény eredményei külső elismerésében.
Persze mindez nem valósítható meg a társadalom egészének támogatása nélkül, a mai magyar iskolarendszer azonban ilyen és ekkora feladat megoldására változatlan formájában alig alkalmas. Ehhez cigány óvónők és cigány tanítók sokasága szükséges, és hogy ilyenek legyenek, ahhoz megint csak kétoldalú erőfeszítés szükséges, egyfelől társadalmi kezdeményezés, hogy képzésük anyagi és szervezeti előfeltételeit megteremtse, másfelől felismert igény, amely a cigányság érdekvédelmi és politikai szervezetei révén ennek előfeltételét kikényszeríteni is képes. Miközben a szervezetek szívós felvilágosító munkát végeznek nem csupán tagságuk, hanem a többségi társadalom körében is, hogy mindkettőt meggyőzzék közérdekű, közös érdekű cél fontosságáról. Tudom, hogy mindez embertelenül nehéz feladat, hogy szükségességét sokan még csak be sem látják. De megoldása az ország létkérdése, és ennek felismerése már nem soká várhathat magára. És akkorra készen kell állnia a megoldás tervének, amit többek között éppen a Pralipének kell kimunkálnia, mert cigány értelmiség már igenis létezik épp itt, és a cigány értelmiségnek vannak szövetségesei, akik nem csak hogy világosan látják a tennivalók sokaságát és fontosságát, de azzal is tisztában vannak, hogy a kérdés megoldása elodázhatatlan, és hogy ehhez nem csak szolidaritás, szaktudás, hanem szeretet is kell. Személytelen szeretet, ami nem más, mint türelem, és egy nagyon is személyes szeretet, érzelmi többlet, ami minden másságot felold, és sorsközösségé forrasztja a szembenállást.